Első fejezet. Újonnan érkezők. Mi újság? Hogy van a bokád? Rohadtul fáj. De volt már rosszabb is. Menj csak, én meg leszek. Szépen vagyunk. Francba, ez nem sokon volt. Nem éppen a legjobb kezdés egy missziónak. Fegyverek? Standard Protocol, Miss Daniels. Majd regisztráljuk őket az eligazítóban. Halló? Hol van mindenki? A félhajónak hallania kellett volna minket. Légy büszke, Chen. Hála neked, egy darabban vagyunk. Johnston ezzel vitatkozna. De ha te állod ma az első kört, Nem bennem, ha valami megnyugtatná az idegeimet. Főleg a CAC. Látsz valakit a légirányításnál? Nem, egy lelket sem. Isaac! Indulnunk kellene. Ishimura volt az első bolygótörő ebben az ágban. 62 éve folyamatos szolgálatban. Legalább nem történik. Mint a legnagyobb számban szolgálatot végzett bolygótörő. A mai napig 34 és halálos finomított termékek 14 millió kilotonnával és függetlenül attól, hogy csatlakozik-e hozzánk az Ishimura. Be kellene jelentkeznünk. Köszöntelek Isaac Clarke a USG Ishimurán. Rég szinkronizálva. Kinézés és stázis modulok gyűjtése. Jelentkezzen Jacob Temple Service parancsoknál. Pontos helyzet? Hiba. Alkalmazott nem található. Nem érem el a biztonságiakat. Én sem a szervizparancsnokot. Mi a picsa lehet a kommunikációval? valaki sietve távozott. Hol vannak a biztonságiak? Mi a fasz folyik itt? Nincs naplózva semmi. Nincs szolgálati beosztás, és nincs áram a liftben. Az Isten szerelmére. A biztonsági konzol még működik. Isaac, kérek egy állapotjelentést. Elegem van ebből. Valaki más is érzi ezt a bűzt? Milyen bűzt? Mintha valami megdöglött volna a szellőzőben. Ugh! Újra tudod indítani az energiát a liftben? Ha rájövök, mitől ment szét az egész. Isaac, ellenőrizd a biztonsági konzolt. Valami van itt a padlón. Ez itt? Isaac, kell az a jelentés. Oh, bassza meg, ez a bűz. Mik a hírek, Isaac? Picsába. Nem csak a kommunikáció szállt el. Az Ishimura fele pirosban van. A motorok, a hangár, a vágányok. Mi a kurva életképes így tönkre baszni egy ekkora hajót? Oké. Van némi energiánk, ventilátorok pörögnek, a lift energiája lesz a következő. Veszélyes anomália észlelve. Karantén aktiválva. Újabb meghibásodás. Nem. A karanténrendszerrel minden rendben. Várjatok, hallottátok ezt? Ja, hallottam. Ne mondd. Nyugodjunk meg. Daniels, izzisd a liftet. Valami kurvára van itt velünk. Oda fenn! A kurva életben! Kurva ajtókat! Mindjárt! Tűnjetek onnan! Kendra, a kibaszott ajtó! Megvan, gyerünk! Isaac, most! Az meg itt van!
Mi a fasz? Az Isten bassza meg.